Boostoljatok fel sortra, boostoljatok fel sortra. De mondjuk ne késeljetek oldalba. Indulj már meg, Kevin, fele a dagat, kurva! Nem amúgy szeretlek, de faszom. Utána Az utolsó B. Amúgy mindenkinek Danit, rögzíteni várd meg kéne Danit. külön a saját hangját. Mondom, várd meg Danit! Menjetek a kurva bombára, T-spóra, hova a kurva anyádba mész? melyik van közebb? Itt a tészpont vagy arra? Hát ne legyen Hol soka. Ne basszatok fel, direkt csináljátok, ugye? Nem. Nem áll, hogy tényleg Jó, ilyen komolyan agyilag akkor hülye játék. mindenki. Mert felkötöm magam egy egérkábbel. Kispolszki. Ott a bomba Angerbe. Bomba. Nice, de a VP még itt van fent. Hogy egy nagy dzsigi-digi átfeleri bomba. Csigi, attalali bomba, rattalali bomba, bomba. Sabó de zsavó de attalali bomba, sítalali bomba. Touch me. Jött a flash álom, de kapták egy halt, VP Ezt a volt, tűz... Te dobtad a flash-t? nem. Kevin volt. Jön Minden a van? sor, jön a sor, jön a Aha, sor, jön a jön a sor. sor 2. Sor 20 HP. This is the night. This is the night. I wanna feel your body. Your heart is next. Bomba halt! Nem látok semmit, anyátokat flasheljétek már! A doboz mögött. Aha. Az is jó volt. Ne meg! Jó, ez jó. Nem adta be. Nem működik. Doboz Valami nem mögött. megy. Zsolti buzis lett a zeném. Ez clutch! Kevin, basszál már hozzám egy M4-et amúgy. Légy. Lilla geci, nézd már rá! Kussoljál már, bazzeg, majd én tudom, hogy játszol. Te kussoljál! Te nem tudsz játszani, te engem ne okítsál ki, bazd meg! A kurva anyád! Én egy kurva versenyszintű e-sporter vagyok! Touch me! Touch me now! I wanna feel your body! I wanna feel your body. Your heartbeat next to mine. A mocskos kurva anyját! Bejött, viszi bér a bombát. Nem volt a kezemben a fegyver, mert egy debil fasz vagyok. Az lehet. Az nem lehet, hanem biztos. Motorra szállnak a vadongyalok! Felbuktuk! Bukuliki! Húzzuk a gázt, mert ez az, ami éltet. Ez, amitől nekem teljes az élet. Sose azt számít, hogy milyen a te géped, hanem az, hogy motoros a véred. Húzzuk a gázt, mert ez az, ami éltet. Ez, amitől nekem teljes az élet. Sose azt számít, hogy milyen a te géped, hanem az, hogy motoros a véred. Ciao Vigedum! E come sta Gerum? De nem látsz! Nem látsz! Bazd meg! Bazd meg, az előző pozícióit jó véglőtted. Micsoda fasz a van! futott. Nem Olyan jó volt kis, volna futott. olyan jó kis Al kell pinges bánni. agy. Elhiszem,